koszorú, Kossuth díszszarkofágja fölé. A díszszarkofág egy különleges féldrágakő, Onyx, direkt erre a célra hozatták Brazíliából. Eredetileg rubinok készítették, amelyeket a szovjet katonák a II. Világháborúban elloptak, utóbb ezekkel a kis pirosas, üveglemezekkel pótolták őket. Én azt hiszem, összességében még így is méltó Kossuthhoz, mint valami hatalmas, kincses láda. Kossuth koporsója ugye nem a díszszarkofágban van, hanem a kriptában kb. 5 méter mélyen alattunk, ami teljesen le van zárva. Viszont ugye itt fent nyugszanak Kossuth családtagjai. A baloldali oldal fülkében a szarkofágban Kossuthnak a felesége, Meszlényi Terézia. Hogyha belépünk, akkor balra olvashatjuk Kossuth Vilma nevét. Ő a lányuk volt, aki 16 éves korában hunyt el tüdőbetegségben, a korabeli leírások és képek alapján egy angyali teremtés volt. Vele szemben, jobboldali falfülkében Kossuth Lujza nyugszik. Ő volt az, aki a szabadságharc leverése után Kossuth gyermekeit kivitte Törökországba Kossuthhoz. Ugye még egy nővére van Kossuthnak, aki az Egyesült Államokban hunyt el. Hogy került ilyen távolra? Ugye az előzménye, hogy a szabadságharc alatt ő volt a tábori kórházaknak a fő felügyelője. Nem azért kapta ezt a tisztséget, mert Kossuth testvére volt, hanem az ennek a létrehozását. És pont emiatt a szabadságharc leverése után a császári hatóságok be akarták őt börtönözni. Viszont a tárgyaláson éppen a császári tisztek tanúskodtak mellette, hogy ővelük ugyanúgy bántak, mint a honvédekkel. Így bebörtönözni nem tudták, hanem száműzetésre ítélték, de nem csak Magyarországot kellett elhagyni, hanem egész Európát. A másik oldalon Kossuth 2 fia nyugszik, Ferenc és Lajos Tivadar, valamint Ferencnek a felesége. Közülük Ferencet érdemes kiemelni. Ő hazatért ugye édesapja temetésekor, és eléggé határozottan éreztette a mauzóleum építésére beadott ugye, pályázatok elbírálásakor, hogy a családnak ugye, melyik pályamű tetszik. Így lesz a nyertes, ugye Gerster Kálmán és Rók Lajos pályamunkája, azt hiszem nem választottak nagyon rosszul. Érdemes még megnéznünk a bejárat fölött mozaikképet. A koszorúban az 1802-es évszám olvasható, a kijárat fölött pedig az 1894-es. Ez szerint Kossuth elég szép, hosszú életet élt, ugye 92 éves koráig. Egyébként azért építették, tervezték így, külön a kijáratot és a bejáratot, mert akkora tömegre számítottak, hogy a torlódást így akarták elkerülni. Végezetül hadd kérdezzem meg, mit gondoltok? Ez a sok aranyozás vajon valódi arany, vagy aranyozott festés? Jó, hogyha megnéztétek, egy kicsit húzódjunk majd odébb, jó, köszönöm. Többiek is közelebb tudjanak jönni. Jó, gyertek közelebb. Sőt, akik a sövény túloldalán vannak, őket is arra kérem, gyertek szívesek átjönni és ide állni. És egy pillantás legalább akkor vessünk ide. Ebben a parcellában az 56-os forradalom utcai harcainak áldozatai nyugszanak, akár fegyverrel a kezükben, ugye vettek részt a forradalomban, akár békés tüntetők vagy járókelők voltak. Közülük ugye Szeles Erikát szeretném kiemelni. Az ő képe, itt látható a sírkő fedelén, de mutatnék is róla egy képet, ami annak idején bejárta a világ sajtót. A magyar forradalom egyik arca lett Erika. A bátorság, a hit, a remény, a fiatalság, a tisztaság, ugye szimbólumává vált. Egy dán fotós építette, és így ugye terjed el a képet. Itt ugye géppisztollyal a kezében, ugye láthatjuk, ő valójában nem ugye a fegyveres felkelők közé tartozott, hanem önkéntes ápolóként segítette a forradalmárokat,
és a sors játéka, hogy amikor megjelenik a fotója a világsajtóban, ő már ugye nem él. Láthatjuk itt a sír feliraton, 56. november 7-én vesztette az életét, amikor még a Blaha Lujza tér környékén ugye komoly harcok voltak, átfutott a körúton, hogy segítsen egy sebesültek, és egy géppuska sorozattal leterítették. Ki tudjuk venni, hány éves volt? Mennyi? 15. Ja, hát akkor pont annyi, mint ti. És itt egymás mellett szinte sorakoznak 16-18 éves fiatalok sírjai. Hát ugye ismerős a kifejezés számunkra bizonyára, hogy a pesti srácok, akik főszerepet játszottak a forradalomban. És hát a pesti srácok mellett ott voltak a pesti lányok is. Érdemes volt eljönni ide? Igen. Azt hiszem. Jó. Következő megállónk a Deák mauzóleum lesz. Akkor gyertek! Álljunk meg, hogy legyen rálátásunk a Deák mauzóleumra. Hát a korabeli írásmódnak megfelelően nézzével. A Deák mauzóleum a sírként egyik legmagasabb építménye. Hát ha így elmérjük és összevetjük a Kossuth mauzóleumot. Emlékszünk, az milyen magas volt? 26 és államköltségen emelték a mauzóleumot, és a Haza bölcse megtisztelő címezés kidolgozása volt. Ugye őt tekintik a kiegyezés szellemi atyjának, és hát a kiegyezés nyomán Magyarország óriási fejlődésen mehetett keresztül. Tehát mondjuk a mauzóleumok is ugye érzékeltetik az országnak a korabeli ugye, gazdagságát, fejlődését. A Deák mauzóleum tetején egy bronz szobrot láthatunk. Ki tudjuk venni, az angyal mit tart a kezében? Koszorút, ami a dicsőség jelképe, a másik kezében pedig, hát innen talán nehezebb kivennünk, egy pálma levelet, ami a győzelem, a győzelmes életút jelképe. És akkor lássuk belülről. Gyertek! Wow. Olyan meleg nincs, de legalább nem főzesz. Növelik a térhatást. Középen a csillagoség, alatta Deák díszszarkofágja. Eredetileg egy növelő arrai márványi szarkofág volt itt, amelyet Slóka Lajos szobor kompozíciója díszített. Hát ez a második világháborúban megsemmisült. Nem tudjuk pontosan hogyan, az egyik magyarázat szerint egy becsapódó lövedék rombolta szét, a másik szerint pedig a szovjet katonák lőtték szét, akik hónapokon keresztül itt táboroztak, és a kedvenc szórakozásuk volt, hogy céltáblának használták a sírszobrokat. Utóbb ezt a viszonylag egyszerű mészkő szarkofágot állították a helyére. De hát azt hiszem, nemes egyszerűségével ez is illő Deákhoz. Deák koporsója a kriptában van, alattól ugyancsak 5 méter mélyen. Hát az le van zárva, nem lehet lemenni. Viszont megnézhetjük a mozaik képeket. Ezek a Deáknak tulajdonított erényeket jelképezik. Itt a bejárattal szemben az igazságosság allegóriáját láthatjuk. Középen Justícia egyik kezében mérleggel, a másikban karda. Ugye, jelképen, érthetően. Deák két helyen is szerepel a képen. Felismerjük? Ugye bal oldalon a fiatalkori Deák,
képköpenyben. Az időskori teák pedig egészen a kép jobb szélén őszhajjal barna köpenyben látható. Elég szokatlan, hogy a főszereplő ennyire a kép sarkában. Ugye ennek az a magyarázat, hogy teák nyugodtak kiegyezést, utána azonban háttérbe vonul, nem vállal semmilyen pozíciót, tisztséget. Jobbra a mértékletesség, balra a bátorság allegóriáját láthatjuk. Hát tehát kifejezetten hitva, kiegyeztetően a személyiség volt. A források szerint olyan barátságos, kegyés volt mindenkivel szemben, hogy nem is lehetett vele összeveszni. Ugyanakkor, ha kellett, tudott nagyon határozott, kemény, elszánt, bátor lenni. Érdemes még megnéznünk, de a bejárat fölött a bölcsesség allegóriáját. Tükröt szépítkezik? Hát nem, hanem ez szerint a bölcsesség alapja szentelészünk föl magunkkal. És akkor még... Ez semmi a második percben jön egy mentőben. Mellettünk van a baleseti. Országos, de az egy más tő. Hát, mit csinál a hölgy? Mit csinál? Énekel, így van. Aki elég közel jön, éles szemmel nézi, felismeri. Mert hogy el kell nem csak a himnusz zenés, hanem Antal József miniszterelnök síremléke. Hát elég különös. Antal József kifejezetten ugye azt kérte, hogy egyszerű sírja legyen. Igen. Hát, igen. Viszont azért, hogy benézünk a résen, vagy a kapun, akkor, gyertek, látjuk, hogy eredetileg hát a sírja valóban egyszerű volt, íme. Csak aztán a család egyetértésével Melokkó Miklós, szobrász művész, ezt egész ugye különleges síremléket állította köré. Hát így. Azt nem tudom, Antal Józsefet mennyire tetszene. Hát Antal József a rendszerváltás idején volt miniszterelnök 1990-től 93-ig. Ő ugye, hivatalban lévő miniszterelnökként hunyt el. Elég ugye, megrázó élmény volt a társadalom számára, köztük érdekes módon a gyerekek számára is. Mert volt ugye egy vasárnap, ugye délután hunyt el, ilyenkor a tévében a Kacsamesék sorozat ugye szokott menni, Donald Kacsa és társai. Hozzá kell tennünk, hogy akkor ugye nem voltak még kereskedelmi csatornák, nem volt internet, tehát a gyerekek jobbára ott ültek ugye a tévé előtt. Ez történt az én lányommal is. Még 5-6 éves volt. Még nem egyszer csak ugye a film közben, vagy rajzfilm közben elsötétül a képernyő, szünet, és aztán ugye hát drámai hangon bejelentik a miniszterelnök halálát. Ugye a gyerekek megdöbbentek, ugye nem találkoztak még ilyennel, és nem is értették az egész helyzetet. Ugye rá csodálkoztak, hogy most mi történt. És ez olyan megrázó élmény volt, hogy aztán egy Facebook csoport jött létre azokból, akiknek hát ebben ugye, részük volt. Hát így is át lehet élni a történelmet ugye, gyerekként. Hát Antal József személyéről, szerepéről nyilván majd akkor lesz érdemes bővebben beszélni, hogyha már ugye, ismerjük nagyjából a rendszerváltás történetét. Jó, és akkor egyenesen folytatjuk a sétát Jókaihoz. Hát igen, ugye sok mécses gyújtottak, egy idő után ezek ugye szétcsúsztak, ugye kicsit felrúghatták őket, és aztán már hát ráléptek véletlenül. De mindig a sok ugye, mécses és virág azért inkább azt mutatja, hogy Jókai milyen ugye, tiszteletnek örvend. Hajdanán ő volt a legnépszerűbb magyar író. Hát ma már meg kell kérdeznünk, hogy olvastatok Jókaitól?
Igen, igen, biztos, igen. Hát egyébként a lányom középiskolás korában olvasta az Aranyember című könyvét. Azt mondta, hogy az addig általa olvasott 10 legjobb könyv között van, úgyhogy merem ajánlani. Jókainak a temetésével kapcsolatban ugye több kifejezett kérése volt. Először is, hogy ne ide temessék, hanem saját Svábhegyi villájának a kertjében szeretett volna nyugodni, ugye, otthonos környezetben. Hát amint látjuk, ez nem teljesült, de hogyha megnézzük, itt egy kis kertet alakítottak ki, hogy legalább ugye ez a kert jellege meglegyen a sírhelynek. Illetve volt egy másik kérése is, hogy ne emeljenek a sírjára sírkövet. Hát ez teljesült? Akik hátul vannak, látják? Hát teljesült, de az utókor ugye úgy érezte, hogy mégiscsak méltó síremléket kellene állítani a nagy írónak. És akkor mit találtak ki? Ezt ugye, körbe építették. Érdekes, itt a felső íven ugye madarakat láthatunk, gerléket, hát a madár a sír emlék művészetben alapvetően a lélek jelképe, amely közvetít ugye, a föld és az ég között. Illetve ha megnézzük, az oszlopok között ilyen stilizált rózsa bokrokat láthatunk. Ugye a rózsák voltak ugye, Jókai kedvenc virágai, hát így legalább szimbolikusan ugye, szeretett rózsái között nyugodhat. Egyébként, hogyha itt visszapillantunk, láthatjuk, hogy a fő bejárattól az út egyenesen ugye, ide vezet Jókai sírjához. Úgyhogy azért végül is azt hiszem nem járt rosszul azzal, hogy ide tett. Hát itt pedig Ady Endre, ugye, sír szobrát, sír emlékét láthatjuk. Ám bár több kedves látogató szerint hát ez nem is hasonlít igazán amira, hanem inkább ami sportolóra, kohászra vagy valami török istenre. Hát, de, ugye. A Daliás alkat biztos, hogy nem az itt beselőkészésre. Hát akkor, hát a művész, ugye Csorba Géza alkotó ereje teljében kívánta ugye ábrázolni Adittát, ugye az alkotó erő fejezett ki ezek a tangadó, feszülő izmok. Egyébként a szobor eléggé stilizált, tehát teljes életűséget is várhatunk. Hát Ady ismerős számunkra. Aha. Hát ismerjük akkor rendkívüli egyéniségét, pályafutását a modern magyar költészet megteremtésében. Hát a temetése is ugye ez a rendkívüli egyéniséghez méltó volt. Ugye a Nemzeti Múzeum előtt ravatalozták fel, állami temetést kapott, ami kis híján ugye botrányba fulladt, mert hogy a rajongói áttörték a rendőrkordont, hogy a ravatalról, a lepelből egy darabkát megszerezzenek maguknak. Majd aztán kifogták a lovakat a gyászhintóból, és ők maguk vontatták ide. Hát rendkívüli embernek ugye rendkívüli temetés adatot. És akkor a következő nagy állomásunk a Battyányi mauzóleum lesz. Hívnám a figyelmet az árkádsorra, hogy a főút mentén húzódik a két árkádsor, a temetőnek az egyik ugye legértékesebb része, amit mondtam a bevezetőben, általánosságban, hogy sok művészi alkotás található itt, hát az árkádsoron ugye koncentráltan érdemes majd azt is megnézni. Obelisztre a Stümer család sírja, hát a Stümer csokoládé, szaloncukor, stb. Ismerős? Hát akkor Stümer Frigyesnek köszönhetjük a kétnyugszit. Egy görög oszlopon egy filmszalag tekeredik körbe. Hát ez egy elég ugye, új, modern sír, Andy Vajna nyugszit itt. Ő neve? Mond valamit? Aha, mondjuk a Rambo filmek, vagy az Elemi Ösztön nevéhez fűződik, és ott a sír elején láthatunk egy oroszlánt, hát lám, ugye, még a művész is, a producer is igyekszik ezt a szimbólumot felhasználni. Ha benézünk, ugye a kupola alá, egy nemzeti szalagokkal borított
sírt láthatunk. Ki tudjuk venni, hogy ki nyugszik ott? Hát ha nem, akkor nézzük meg közelebbről. De bizony, kicsit felemelem, Görgei Artúr. Hát Görgei, ugye a szabadságharc fő vezére, most a pályáját nem részletezzük. Egy epizódot emelnék csak ki, ugye 1849 tavaszán Görgei vezetéséből a honvédek felszabadítják néhány hét alatt az ország legnagyobb részét, óriási teljesítmény, egész Európát ámulatba ejti. Kossuth kérdezi Görgeitől, hogy hát milyen jutalmat szeretne, jó lesz-e mondjuk a gödöllői kastély. Hát láttuk, ugye, gödöllői kastélyt. Görgei erre azt feleli, köszöni szépen, ameddig a harc tart, addig nem kér semmit, majd ha vége lesz, akkor szeretne a Pesti Egyetemen egy tanári állást, mert hogy kiváló vegyész volt. Hát, akkor röviden ennyit Görgeiről. Még egy utolsó adalék azért. Megnézzük, 1818-ban született, 1916-ban hunyt el, azaz majdnem 100 éves koráig. Hát így. Érdekes a 20-as nemzedék. Többen ugye egészen fiatalon hunytak el, lásd mondjuk ugye Petőfi vagy Gaspári, mások meg szép hosszú életet éltek, mondjuk Kossuth vagy Görgei. És akkor az utolsó állomásunk a Battyányi Mauzóleum. Battyányi Lajos Magyarország első miniszterelnöke. Ugye mindössze 5-6 hónapig volt hivatalban. 1848 áprilisától októberig viselte ezt a tisztséget. De merem állítani, ez alatt a szűk fél év alatt többet tett ezért az országért, mint az őt követő miniszterelnökök közül bárki más. Lerakta a polgári Magyarország alapjait. Ugye törvényes miniszterelnök volt, ennek ellenére a szabadságharc leverése után halálra ítélik, kivégzik. És pedig kötél általi halálra ítélik, ami a legmegalázóbb kivégzése nem volt. Maga Battyányi mondta, úgy akarnak kivégezni, mint egy közönséges lótolvaj, tehát bűnözőt. Mindenképpen szerette volna elkerülni ezt a megaláztatást. Inkább öngyilkosságot kísérelt meg. A feleségét arra kérte, hogy csempészen be hozzá a börtönbe mérget, hát ez nem sikerült, a felesége egy kis kést tudott hozzá becsempészni. Battyányi pedig ezzel próbálta meg felvágni az erejét a nyakán. Végül is az őrök meggátolták, hogy véghez vigye a tettét, de tekintettel a súlyos nyaksérülésekre a börtön parancsnoka módosította az ítéletet golyó általi halálra. Battyányi kivégzésének a dátumát pontosan tudjuk, a helyét kéne tisztáznunk. Hát a tábornokokat Aradon végzik ki, a miniszterelnököt pedig Pesten, így van, ahol most a Battyányi örökmécses áll. A császári hatóságok egy jeltelen sírban kívánták őt elföldelni, nehogy valami fajta nemzeti zarándokhely alakulhasson ki a sírjánál. Viszont a temetéssel megbízott plébános szabályosan ellopta Battyányi koporsóját, és elrejtette a belvárosi Ferences templom kriptájában. A legszűkebb családtagokon kívül senki sem tudta, hogy ott nyugszik Magyarország első miniszterelnöke. Ugye a kiegyezés után vált lehetővé, hogy méltóképpen újra temessék, 1870-ben kerül erre sor, akkor már mintegy 200 000 fős tömeg kíséri őt utolsó útjára. A mauzóleum alapjaiban 1874-re készül el, mai formáját pedig a 2000-es évek elején nyert el, amikor felújították. Ugye ekkor kerül ide a két kapuőrző vadállat, oroszlán, hát ugye ismerős oroszlán szimbólum, a mauzóleum falára, a két címer, a Battyányi család címere és a magyar címer, valamint a mauzóleum tetejére Battyányi domborművet. A három nagy mauzóleum közül a Battyányi különlegessége, hogy le lehet menni a kriptába, sőt a koporsók is szabadon állnak. Hát akkor. Ja. Keresni a kulcsot megint.
Ebben a koporsóban nyugszik tényleg Magyarország első miniszterelnöke. Annyiban kell kicsit pontosítani, hogy a külső koporsóban van egy leforratott ért koporsó, a szemtődőnél egy üvegablakban. A koporsó másik érdekessége, hogy a tetején egy könyvet látható. Ami viszont elég ritka a halotti kultuszban. Van esetleg közvetlenül ítélet a Biblia. Ha Bibliára mozdul az ember, az van ráírva, hogy törvénykönyv. Tehát az 1878-as áprilisi törvénykönyvet testesíti meg. Mert hát Batthyány ez alapján lett miniszterelnök. Inkább a harmadik törvénycikk mondta ki a független felelős adatkormány felállítását. Ezek a törvények tartalmazták a jobbágyfelszabadítást, a törvények egyenlőséget, a sajtószabadságot, stb. Batthyány ezek végrehajtásával szeretette meg a polgári sajtószágot. Tulajdonképpen életművét jelzi, testesíti meg, és egyben azt is kifejezi, hogy ő törvényes miniszterelnök volt, és törvénytelen is végezték ki, elég találó. A másik oldalon Batthyány családtagjai volt ez. Ott a belső voltév alatt Zichy Antónia Batthyány közbege. A sötét szürke koporsóban a fiúk elemér ebben a világosabban az unokájuk, bocsánat, ebben a világosabban a leányok Ilona, és abban a kicsit szürkében az unokájuk Lea. Az alkalommal elnyitották a koporsóját, és készültek egy kérni. Megnézzük? Hát aki meg van benne, bepillanhat. A felső kép, a kislány koporsójájára találkozik a koporsó, ugye, anyján, a csontjait, ugye, nagy részt már elfordatta. A alsó képben azt láthatjuk, hogy ugye itt temettek vele. Látjuk? Hát a játékaid. Hát persze ezek a 19. századi játékok, nem csillognak, villognak, nem kell tuszkolni, nyomkodni, de attól nem kell játszani. 1980. decemberében sírrablók már készen egy feltörték, feldúlták Batthyány koporsóját, ellopták Batthyány ellenért 10 szabiháját, Zichy Antóniának az ékszereit. És talán ami a legszomorúbb, eltűnt Batthyány búcsúlevele, amit a kivégzés előtti éjszakán a feleségének. Ő pedig azt kérte, hogy helyezzék a szíve fölé a melkasát a követéseket. Egy arany szerencében volt, tettesek nyilván ezért adták el. Szerencsére a levél tartalmát azért ismerjük, két másolatot is nem. Batthyány azzal zárja a sorait, csak a te képedél a szívemben, csak a te feled a képedél. Viszont állásra Istenről. Hát a tettesek előkerültek kiskorúakban. Nyilván egy bűnszövegezet megbízásából lehetőleg megkérdések. Hát az értékek persze már kerültek meg. Hősök és gazemberek mindig voltak, ezt is hozzá. Úgyhogy akkor ezzel zárul a mai sétán, de a lépcső alján még elköszönjük a mutatót. Thank you.